Na sziasztok! Ő az, vagyis ő lett volna, ha azt küldik, amit megrendelek. Nézzük meg, hogy rendeljünk Kínából, hogy ne verjenek át. Rengeteg gépet dob föl az AliExpress, Alibaba és hasonló kínai oldalak, de amit ott látsz, azt felejtsd el. Nem a valóság. Sem az ár, sem a műszaki tartalom. Minden esetben vedd fel a kapcsolatot az eladóval, és kérj ajánlatot arra a műszaki tartalomra, amit te szeretnél. Nem kell megijedni, nem tudsz angolul, nyugodtan ír neki magyarul, válaszolni fog magyarul. Én ezt az ajánlatot kaptam egy nettó 1,5 tonnás kis gépre. Itt két dolgot érdemes tisztázni, súlyt, meg a szállítást. Ugye a súlynál a kis kínai, hát azzal játszik, amivel tud. Ilyen esetben a súlyjal 1000-féle megfogalmazást használ. Elvileg papíron létezik nettó súly, ez ugye a gépnek a nettó tömege mindenféle kiegészítő, kezelő, olaj és minden nélkül. Létezik üzemi súly, ami kanalakkal vagy kanállal feltöltve sok esetben hozzáad egy kezelő súlyt is, illetve létezik munkasúly, ami meg a lehető legnehezebb kanállal, kiegészítőkkel, gyors csatlakozóval és mindent hozzáad, amit csak szeretne, hogy kérjön 1,5 tonna. Na most én nettó 1,5 tonnás gépre kértem ajánlatot, többször megerősítette e-mailben, WhatsAppon, hogy ez egy nettó 1,5 tonnás gép lesz. A szállítás tekintetében pedig csak DDP szállítást javaslok mindenkinek, aki először rendel. Ez a DDP ez azt jelenti, hogy gyakorlatilag háztól házig szállít, és ő vállalja, mármint az eladó vállalja a szállítás összes költségét. Vámot, importárfát, vámkezelést, hajót, ügynököt, szárazföldi szállítást. Tehát magyarul azt az összeget, amit kifizetsz, azt már nem terheli más. Ha minden részletet tisztáztatok, kapsz egy végső ajánlatot és egy előleg bekérőt. Most itt kell nagyon körültekintőnek lenni, én nem voltam az. Ez, amit láttok, ez egy Alibaba Pay feliratú számla, ugyan, meg pecsét, meg minden van rajta, hogy jól nézzen ki, de ez mint később kiderült, nem minősül Alibaba rendszerén keresztül fizetésnek, tehát nem vonatkozik rá a vevő biztosítás vagy vevő kártérítés. Most, hogy mindent kifizettél, nincs más dolgod, mint várni 4,5 hónapot. Te legalább közben nyomon követheted, hogy hol tart a csomagod, és minden nap 4-szer rákattinthatsz, hogy merre van már.
Láthatjátok, megérkezett végül a gép. Nézzük pontosan, mi is történt. Szeptember elején, 1-én fizettem ki, jól emlékszem, a teljes összeget. Előtte a kínai értékesítő az mindenre 5 perc alatt válaszolt, mindenben segítőkész volt. Kedves barátom, még jobb gépet is fogsz kapni, mert pont az van bent, és most oda tudjuk neked adni, meg lehazudta a csillagos eget is. És nyilván, ahogy megtörtént a fizetés, onnantól kezdve megváltozott minden. Az elérhető gép az hirtelen pont másnak adták oda, úgyhogy várni kell egy új gépre, de nagyon sok rendelésük van, ezért majd értesítenek, amint érkezett hozzájuk új gép. Aztán minden héten kínai ünnep van, meg szabadság van, úgyhogy nagyon nehezen mentek a folyamatok előre. Hát nagyjából 3 hét volt, vagy 1 hónap, mire az azonnal fogható gép az fogható lett, és elkezdték becsomagolni, onnan gyorsan kijutott a kikötőbe, kaptam követési számot, meg hajót, hogy melyikkel érkezik, úgyhogy nyomon tudtam követni a kis hajómat. A hajó megkerülte Afrikát, elvileg a végső célja az Hamburg lett volna, mint végső kikötő, ahol lepakolják és a szárazföldi szállítást kezdik el megszervezni, de valamiért Rotterdamba kikötött a hajó. November 28-án, ha jól emlékszem. Ekkor érdeklődtem, hogy akkor ugye érkezik a csomagom, már látom, hogy kikötött a hajó és lepakolták az árut, de kiderült, hogy tévesen pakolták le, úgyhogy meg kell várni egy következő hajót, aminek a közbenső állomás a Rotterdam, és megy tovább Hamburgba, hogy majd megérkezzen a végső kikötőbe. 2 hetet vártam, ha jól emlékszem. Mire jött egy hajó, felrakták rá, és valamikor december 16 és 20 között, nem emlékszek pontosan a dátumra, akkor érkezett meg Hamburgba a csomag. Akkor a szállító az nagy erőkkel beharangozta, hogy majd a 2 ünnep között ezt nekem ki is hozzák. Hát ebből nem lett semmi. Január 16-án írtak, ha jól emlékszem először, hogy akkor levámolták, meg úton van a csomag, és tudok egyeztetni a sofőrrel. Még előtte bepróbálkoztak egy olyannal, hogy nagy kamionnal hoznák ide a kis családi házas övezetbe a csomagot. Tudom-e fogadni, meg intézzek emelőt, targoncát, vagy valamit, amivel leveszem a dobozt. Hát mondtam nekik, hogy itt nem fog tudni bejönni biztosan a kamion, de meg tudom oldani, hogy minden egy pár kilométerre oda be tud menni kamionnal is, és akkor ott le is tudom venni, akkor vigye oda, majd onnan hazahozom valahogy. Na, kihasználva ezt a jó hiszemű magatartásomat rögtön küldték, hogy akkor címmódosítás 68 euró. Nyilván ezt elutasítottam, aztán ebbe is maradtunk, hogy akkor mégse. Tehát bárkinek ilyen jön, legyen határozott és utasítsa el, hogy mi megállapodtunk a feltételekbe. És végül sofőrrel egyeztetve időben, akkor, amikor megbeszéltük, megérkezett amúgy nem kamion, hanem egy kis 3,5 tonnás ponyvás autó. Amire mindenki kíváncsi, és amire 10 percet nézitek ezt a videót, hogy voltak-e többletköltségek, nem voltak. Tehát, hogy amennyiben megállapodtunk 5000 euróba, DDP szállítással, vámmal, áfával, import áfával, mindennel együtt annyit fizettem. Tehát nem kértek utána már semmit, és nem volt egyéb semmilyen költségem senki irányába. Amivel gond van, az valószínűleg a gép súlya, bár egyelőre nincs pontos lemért számom, de már a levételkor is a targoncán látszott, hogy ez nem 1500 kg közel sem, inkább olyan 1 tonna. Illetve nyilván azóta már kipróbáltam, és
Ugyan az erő az megvan benne, és tényleg jónak tűnő kis gép, erősnek tűnő kis gép, de a súlya az jóval kevesebb, mint egy 1,5 tonnás gépé. Én is olyan 1 tonna alattira mondanám egyébként. Megkerestem ezzel a kínait, az értékesítőt, hogy ez a gép biztos nincs 1,5 tonna, és igazából itt jön a számításba az a gondolat, amit az elején fejtegettem, ez az üzemi súly, meg nettó súly, meg nem tudom én milyen súly. Először azt hazudta a kis kínai, hogy nyugodjak meg, ez 1,5 tonnás gép, biztos észrevettem a szállítólevélen, hogy csak 900 kg van írva, de ez csak azért van, mert ő kevesebbet ír a szállítólevélre, hogy olcsóbb legyen a szállítás. Nyilván ez azért sánt itt egy ilyen esetben, bár akár még lehet is. Aztán mikor mondtam, hogy értem, csak ez a gép nincs 1,5 tonna, és akkor én lemérném, akkor közölte, hogy hát annyira lealkuttam a gépet, hogy nem jött volna ki a szállítás, ezért az ellensúlyt ezt kivették és lemezzel helyettesítették azt a hátsó lökhárító részt. Most annyira nem értek a gépekhez, nem tudom, hogy ez megállja a helyét, hogy ilyen létezik-e. Tehát egyébként meg nem is érdekel, tehát hogy kivették és kész. Nincs 1,5 tonna a gép, közel sincs 1,5 tonna a gép. És akkor ezen harcoltunk egy darabig, meg levelezgettünk. Én azon az állásponton voltam, hogy ez most már itt van, ezt akkor legyen így, valamit kompenzáljon, vagy találjon ki valami jó megoldást, ami mindkettőnknek elfogadható. Teljesen elzárkózott mindentől. Gyakorlatilag az lett a végső álláspontja, hogy ő igazából az adatlapon is megjelölte, hogy ez egy munkasúly, ez 1500 kg. Hiába leveleztünk róla ezerszer, hogy én nettó 1500 kilós gépet szeretnék, és arra kérek ajánlatot. Rajta van a valamelyik prospektusán, ami éppen előbugázott a sok közül. Van amelyiken nettó súly szerepel, van amelyiken üzemi, van amelyiken munkasúly. Éppen a munkasúlyosat húzta elő, hogy ő megmondta, hogy 1500 kg a munkasúlya, és abba ő beleérti azt a súlyt is, amit legkisebb gémkinyúlással a gép meg tud emelni, ami szerintem 450 kg. Hát ezt majd kipróbáljuk, hogy az a 450 az igazából 150. Igazából sok mindent nem tud kezdeni az ember egy ilyen kínai rendeléssel. Utána néztem, lehet kínai fogyasztóvédelemnél bejelentést tenni, de a regisztrációhoz kínai telefonszám kell, tehát ellehetetlenítik az embert, lehet rendőrségi feljelentéssel, banki chargeback-et kérni, de hát az már 5 hónap után gyakorlatilag felesleges időpocséklás. Úgyhogy igazából, ha nem küldtek volna semmit, akkor se tudna velük az ember mit kezdeni. Ennek ez a kockázata, én azt gondolom. Itt igazából láthatjátok a fenti kis videóba, hogy azért lehet használni a gépet. Egy elég kemény, agyagos, köves talajba próbáltam ki. Lehet vele haladni, nyilván nem úgy, mint egy valós 1,5 vagy 2 tonnás géppel. Szerintem meg tudom oldani a kerti feladataimat. Azt majd bemutatom nektek, elég komoly kis feladatok vannak, szerteágazó kis feladatok a kertbe. Ha érdekel titeket, akkor folytathatjuk ezt a videósorozatot. Gondolkodok a gép upgrade-elésén, plusz súllyal, akár nyomtávszélesítéssel. Nézegettem, hogy lehetne megoldani, és szerintem nem egy bonyolult feladat. Megnézzük, hogy kell-e olajhűtő a gépre, vagy bírja a jelenlegi formájában. Szóval, ha érdekel ezt titeket, érdekelnek a feladatok, hogy miket tud elvégezni egy ilyen gép, vagy hogy esetleg hogy lehet upgrade-elni, akkor jelezzétek, és akkor próbálok összedobni legközelebb is egy videót a kis elkészült felvételekből.
Igazából nem nagy teher, hogyha ez érdekel titeket, akkor szívesen segítek mindenkinek, hogy tudjon döntést hozni, tudjon helyes döntést hozni, hogy neki szüksége van ilyen gépre. Remélem hasznos volt a videó, jelezzetek, hogy folytassuk-e. Sziasztok!